Azt mondja, el fogja rontani a hús, hogy egy káposztát. De finom lesz. Kérik a torok káposztára onnan. Na melyiket gondolod? Hát mit tudom én maga házi gazda? Gazduram! Oda figyelj a kamerába! Akácos úr! Már ezután úgy élek, és valahol a jobb szememre vár. Jobb szememre, a bal szememre vár. Csak a leszerelem kis könyvemet jobb szememre, a bal szememre várok. Csak a leszerelem kis könyvemet vár. Hey! És megvan, megyek a másikhoz, várok meg még adom a földlevelet. Még adom a földlevelet. Ritka volt, azt gondoltam, hogy egy rompant megegyük. Hát! Se nem rompas megegyük, továbbhoz megegyük. Ugrott fiam, mászott fiam, biciklizett fiam, földlevelet. Ritka vakoron, de azt gondoltam, hogy egy rompant megegyük. Hát! Se nem rompas megegyük, továbbhoz megegyük. Ugrott fiam, mászott fiam, biciklizett fiam, földlevelet. Ritka vakoron, éljen a zenék!